ilyen, hát sok lámpát, vagy úgy mondom inkább hidat csináltunk, és én most ezen végig fogok menni, nagyon hosszú. Ezt privát szerveren ugye csináltuk, és remélem tetszeni fog. Összesen 500 dolgot raktunk le. Igen. És most végig megyünk. Itten kívülről is látható. Laggolok, annyira sok van. Tudom. Egy kicsit lassabban megyek. És ennyi lett volna, ha tetszik, akkor like. Meg is mutatom még így, és... Meg feliratkozás. Meg feliratkozás. meg komment, meg like. Minden. Tudtátok, higgyétek el, hogyha tetszett a videó. Ez egy kicsit roncs lett, de ennyi, nem baj. És ennyi lett volna. Ha szeretnétek még ilyeneket, ilyen lámpás videókat, akkor írjátok le kommentben, igen vagy nem. Sziasztok! Sziasztok!